Elítélték sorban minket 13-on, szűktek fontak anyagokba 1000 vádon. Elnevezték felségsértő pártüzőknek, mert a magyar szabadságért harcoltak. Uram, fia, az ítéletet akasztófa, mintha udon álló rablók lettek volna, mintha méltók nem volnának egy lövésre. Katonákhoz, férfiakhoz illő vére. Nincs ott hagyták végső vértanúnak, hogy érezze kínját tervét a hosszúnak. Kegyetlenül haragszik rá minden némán, számtalanszor földig verte őket minket. Aradi vár, halál völgye, 13 magyar vitéz temetője, Miruljának környékeden szép virágok. Felejthetetlen legyen az ő haláluk. Ismételten köszöntöm a kitartó megemlékezőket. Az Asztaltársaság közel 10 éve határozta el, hogy ne csak a gyásztábla mellett emlékezzünk meg a vértanúkról, hanem ismerjük is meg őket közelebbről. Erre a feladatra Hulai János, Asztaltársaságunk jelentős tagja vállalta örömmel, hogy ő előadást fog tartani az vértanúkról. Sok-sok könyvet megvásárolva, alapos felkészítés után néha bennünk a mi türelmünket határáig mesélt, és mindig megkértük, hogy 45 percnél ne legyen hosszabb. Hát igazából ez a 7. alkalom, hogy itt a Művelődési Házban ad elő egy vértanú életútját. Kivel is kezdte? Nem tudom, emlékszik rá. Én kijegyzeteltem, Dezsőfi Arisztidról volt először szó, amit ő egyedül közel 1,5 órán keresztül benne. A következő évben a horvátból lett magyar, ugye Knézics Károlyról beszélt. Aztán a legfiatalabb vértanúról beszélt, aztán az elfelejtett aradi vértanúról, egy pozsonyi németről, az öreg huszárról, és az idén kiről fog beszélni? A bánsági nábodról. És átadom neki a szót. Hát tisztelt megemlékező kedves hallgatóim! Az elmúlt években már sokszor kezdtem a legszóval a megemlékezés. Volt nagy a legfiatalabb, vagy mondja, itt a legidősebb is. A mai hősünk, Kisernő bemutatásokkal is bőven tudom használni ezt a legszócskát. Tulajdonképpen ő jött a legmagasabb beosztással, a legmagasabb rendfokozattal, ugye ő ezredes volt és ezredparancsnok. Aztán ő lett a legelső kinevezett tábornokunk, és ő lett a legelső kinevezett altábornagyunk. Azért mondom, hogy a kinevezett,
mert ugye Dembinski például tábornokként került már a honvédseregbe, de a honvédseregben őt nevezték ki legelőször. A többi tábornokaink azok ilyen hadnagy százados, meg a ilyen kisebb beosztások vagy rangok voltak. És az ő nevéhez fűződik 1848-ban az első legnagyobb diadal, a Perlaszi tábor bevétele. És hát ebben a társaságban messze-messze ő a leggazdagabb ember. Tehát ő egy dúsgazdag magyar főúr, egy igazi magyar nábok. Kisernő harmadik gyerekként születik 1799. július 13-án Temesváron, egy dúsgazdag, örmény gyökerű családban. Apját Kis Ágostonnak hívják, Ágostnak, az édesanyja pedig Bogdanovics Anna, vagy máshol írják Karolinaként is. Mondtam, harmadik gyermek, egy nővére és egy bátyja van. A bátyja az viszonylag korán elhunyt. És hát ugye mindig elhangzik, hogy nem magyarok voltak, hát ha a messzi századokba kellene visszamennünk, hogy a család eredetét kinyomozhassuk. Történetek szerint ugye 1239-es évektől az 1700-as évek közepéig több hullámban voltak ilyen örmény kivándorlások. Kisernő felmenői is 1669-ben, ez már írásos említésük, első Apafi Mihály erdélyi fejedelem engedélyével az erdélyi havasokban tudtak megtelepedni. Az örmények bár nem részesültek a haza többi polgárával egyenlő jogokban, mégis hamar asszimilálódtak. Sokoldalú tevékenységük, amelyet ugye a polgártársak, a haza, az udvar felé nyújtottak, vagy az uralkodóház javára tettek. Bár eleinte földbirtokot ők nem szerezhettek, csak a városukban tudtak vagyont szerezni, de Mária Terézia uralkodása alatt már sok örmény családot emelt nemesi rangra. Kisernő dédapja Kis Gergelynek hívták, ő is 1760-ban kapta Mária Teréziától a nemesi rangot. A nagyapja, azt Kis Izsáknak hívták, ő már 100 000 hold földet bérel Torontál vármegyében, az eleméri és a ittenbei uradalmi központokkal. Innen egyébként a nemesi előneve, ugye eleméri, ittenbei Kisernőnek hívták. Az ő édesapja, Kis Ágost, már hát az évek során ugye a öröklődésekkel azért osztódott ez a hatalmas birodalom, de édesapja is már 40 000 holdat hagyott Kisernőre, hát az is egy tekintélyes uradalom volt. Ezt a nagy először bérleményt, ezt még a nagyapja megvásárolja egy ilyen kamarai árverésen, úgyhogy 15 évi törlesztésre. Kisernő édesapja viszonylag idős ember volt, ő későn nősült, a felesége viszont egy nagyon szép fiatal hölgy volt, és ő korán meghal. Hát aztán a meseszép özvegy, a meseszép vagyonnal hamar újból elkél, és egy osztrák befolyásos, az udvarban bejáratos ember, bizonyos Löwen Ernőnek lesz a felesége, aki később aztán tábornok lesz a császári hadseregben. És Kisernőre is azért nagy hatással van ez a katonai millió, amit a nevelő apja, és akivel egyébként nagyon jó viszonyban él. Úgyhogy Kisernő 1814-ben a bécsi Tereziánumban kezdi meg tanulmányait. Ma is létező iskola, Teréz Akadémiának is hívják. Ez a arisztokrácia, a felső nemes rétegeknek, akiknek ugye nagy bukszájuk volt, azoknak a gyerekei jártak ebbe az iskolába. Többek közt vagy nem osztálytársa, hanem iskolatársa volt egy horvát fickó is, Josip Jalasicsnak hívták. Aztán 1818-ban beáll a hadseregbe, először egy galíciai kiegészítésű dzsidás ezredbe kerül, ott lesz hadfi. Galíciáról állandóan szóba kerülünk Galícia, az összes tábornak szinte megfordult itt. Ugye ez nem tudom, működik. A birodalomnak a észak-keleti részén van ugye Galícia, hát elég
ugye nem szerették, akik ott szolgáltak, ugye állandóan lázadó, forrongó, ugye az orosz birodalomnak őket a lengyel beharcok is állandóan problémát okoztak, és annak is ott a keleti részén, Tarnopolban szolgál. A helyi lakosok közt aztán hamarosan nagy népszerűségre tett szert ez a fiatal, jó kiállású, jó képű, ráadásul gazdag fiatal tiszt, hát különösen persze a nők körében, olyannyira, hogy állítólag ez illetve titokban, Tarnopolban oltárhoz vezette egy helybéli gazdag zsidó család Rebeka nevű 17 éves lánykáját, aki rövidesen tisztázatlan körülmények közt elhunyt. Nem tudni, hogy mi történt, de kis villámgyorsan 1820-ban áthelyezték a birodalomnak a másik sarkába, Észak-Itáliába, Milánóba. Itt már huszárhadnagy, és itt megismerkedik újból egy fiatal milánói lánnyal, Anna Turattival, Turati Annával, mindenkit magyarosítunk, akivel hamarosan ilyen vadházasságban kezdett élni, és ebből a kapcsolatban rövidesen aztán született egy fiúgyermek, aki az Ernő nevet kapta. Őt nem vette a nevére, Turáti Ernőként élt. Az ő sorsáról sok mindent nem lehet tudni. Itáliában maradt, valószínűleg, hogy az anyja családja nevelte. Annyit találtam, hogy Kis-Ernőnek egy 1843-44 körül írott végrendeletében megemlíti Turáti Ernőt, úgyhogy a többi gyermekével egyformán jelölte meg örökösként. Aztán 22. decemberének elején a Kis-Ernő hazatér az eleméri birtok központba, a kastélyába, élettársával, aki ekkor ismét várandós volt. 1823. január 3-án megszületett 2 ikerlányuk, Auguszta és Róza. Az anyakönyvi bejegyzés szerint apjuk ismeretlen, illegálisak, azaz törvénytelen származásúak. Aztán nem sokkal a lányok születése után a fiatal anya és Kis Mária között itt a kastélyban ilyen hatalmi harc tört ki, és akkor Kis-Ernő fogta a élettársát, a 2 lányát, és átköltöztek a ittenbeli birtokra, ahol a továbbiakban éltek, de Turáti Anna számára ez a döntés ez végzetesnek bizonyult. Valószínűleg ebben számára nem bizonyal az a megalázó helyzet, tehát úgy érezhette, hogy a kedvese, ugye a gyermekei apja magára hagyta őt, és hamarosan az öngyilkosságba menekült. Titokban temették el, a nyughelye az már teljesen feledésbe merült. Kis-Ernő lányait a nevére vette, és felnevelt őket, gondoskodott róluk, megfelelő hozománnyal kiházasította őket. A képen Auguszta és Róza. Róza Bobor György egy nagyon gazdag földbirtokos felesége lett, 2 fiúk és 2 lányuk született, Auguszta pedig Dániel János, torontáli alispán felesége lett, őneki 2 lányuk és egy fiúk született. A fiúk Dániel Ernő, már nem csecsemő korában ábrázolja a kép, 1895-ig a pesti hazai első takarékpénztár és hazai bank elnöke volt, és 1895 és 99 között a Bánffy kormány kereskedelmi minisztere volt. Az ő hivatalai ideje alatt fejezték be a vaskapu szabályozást, és ott az Al-Dunai építkezéseket. 906-910 között a főrendi ház tagja volt, 10-ben ismét országgyűlési képviselői választották, és neki komoly szerepe volt a millenniumi ünnepségek megrendezésében. Tehát ő volt Kis-Ernő unokája, és a millenniumi ünnepséget követően Ferenc József bárói rangra emelte. Egyébként ő járta ki még 1885-ben a Kis-Ernő 2 lányának, tehát az édesanyjának és a nagynényének a utólagos törvényesítését. Ő tehát ugye a Kis-Ernő unoka, az ikerlányok, az édesanyjáik azok néhány hét eltéréssel az 1900-as év elején januárban hunytak el. Kétszés sírhely, tehát az a családi sírbolt, középen van a Kis-Ernő eltemetve, az eleméri templom, és a 2 oldalt van a 2 lánya.
Visszatérve hogy a tábornokhoz, gyorsan emelkedik a katonai pályán, 1824-ben már főhadnagy, 29-ben százados, 31-ben már őrnagy, az 5. huszárezredben. Itt Mészáros Lázárral, a későbbi hadügyminiszterrel szolgál egy helyen. Érdekes módját választotta a katonai rangon az előmenetelnek. Ugye a korábbi években már többször meséltem azt, hogy borzasztó nehéz volt békeidőben előre jutni. Tulajdonképpen megvolt az a rend, hogy amikor nyugdíjba ment, vagy meghalt, vagy akkor lépett előre. Most ez sokszor évekbe tellett, háborúban egy kicsikét gyorsabb volt, és a következő dolgot csinálta, hogy nem szépítem, lefizette az előtte lévőket, akik rangon előtte voltak, tehát ezt úgy csinálta, hogy mondjuk volt egy őrnagy, aki már közel volt a nyugdíjhoz, de alezredesként mehetett volna nyugdíjba, és a őrnagyi és az alezredesi nyugdíj közötti részt azt letette neki. És így neki előbbre, tehát gyorsabban haladt előre a ranglétrán. Akadálytalanul mentett előre. Az őrnaggyá történő előlépítés egymaga évi 80 000 forintjába került, ez borzalmasan nagy pénz volt. Szerette a katonáskodást, szeretett a huszárai körében lenni, ugye az egy magyar kiegészítési alakulat volt, és ott magyarul beszéltek ő neki, ugye német volt a közege, mert a apja anyja németül beszélt, a nevelőapja tette német volt, német iskolába járt, német hadsereg, vagy hát nyelvezetű hadsereg volt, de a huszárok között nagyon jól érezte magát, ottan magába szívhatta azt a magyar milliót. Mindemellett azért azt is el kell ismerni, hogy rendkívül nagyvonalú volt a tisztársaival, ő rendszeresen kisegítette őket kisebb-nagyobb kölcsönökkel, hát inkább általában nagyobbakkal. A hadseregnél töltött ideje alatt történetírója szerint 300 000 forintot kölcsönzött ki nyugta nélkül, és körülbelül ugyanennyit még nyugtával, és ebben nincs benne az a 80 000 magyar arany, amit még Újpécsen volt már akkor ezredparancsnok, és Temesváron volt egy hadosztályparancsnok, úgy hívták, hogy Hajnalú, neki adta ezt akkor kölcsön, amit soha nem kapott vissza, illetve kegyelmet kapott a kivégzésekor. Rengeteg pénzt költött egyébként ezredére is a katonáknak az élelmezésének, a kiegészítésre, a felszerelésekre, a méneseiből a legszebb lovakat vitte, sokszor összetűzésbe is került otthon, akik a gazdaságot intézték. A szálláshelye is fényűzzel, főúri módon volt berendezve, de nem csak ide adott sok pénzt, hanem például amikor az önálló magyar hadsereg megteremtésére gyűjtést szerveztek, vagy rendeztek, és meg az önálló magyar pénz kellett, ugye mindenhez az kell, de ez a pénz ez nem úgy volt, mint manapság, hanem ennek kellett fedezet. És ehhez ő egymaga 18 más ezüstöt ajánlott el a családi készletből. Megtehette mindezt egyébként, mert jó gazda volt, tehát a hatalmas uradalma az mintaszerűen volt kormányozva, korszerűen felszerelt volt a korhoz nézve, a jobbágyai is rajongtak érte, a cselédsége, nagyon szerette a gazdasági tiszteletet, mind becsülték és szerették őt. A nagy kiterjedési birtokai mindenki jól élt. Érdekességként mondom csak, hogy a bizonyos végrendedében, amit említettem, a cselédekre is megemlékezik. Tehát nem csak a közvetlen örökösei, hanem például a ügyvédjének vannak élete végéig biztosította azt a szerződésben járó javadalmat, amiben megállapodtak, és minden olyan cseléd is, aki legalább megvoltak, hogy 10 évet, 20 évet mennyit szolgált nála, az szerint gyakorlatilag nyugdíjat kaptak. De voltak, akik teljes fizetést megkapták volna, a halál esetén persze nem korozzák fel a dolgot. Emellett aztán nem véletlenül kapta meg 16. Gergely pápától 1837-ben a mellé látható pápai Krisztus rend gyémántokkal kirakott vörös zománccal díszített aranykeresztjét. Az ékesi kitüntetést azért kapta, mert ugye a nagy kiterjedésű birtokain, amin többnyire ortodox szerbek, románok laktak, parókiák, elemi iskolák építésével, fenntartásával, a plébánosok, tanítók fizetésének kiegészítésével, hát ugye terjesztette és hát erősítette a katolikus hitet.
Ugorjunk még vissza egy picit. Többek számára talán közismert az a legendás történet, hogy Balatonfüreden 1825 nyarán a szentgyörgyi horvát család Krisztina, vagy Anna nevű lányuk tiszteletére megrendezi az első füredi Anna bált. És ott egy fes huszár tiszt menthetetlenül belé szeret, és feleségül kéri. Amit a történet, az több sebből vérzik, mert nem ez volt az első Anna bál. A horvát lánynak volt 5 neve, de egy se volt Anna. A szerelem az igaz, de nem így ismerkedtek meg. Hát legendának jó a történet, ők erre mondja Jókai, hogy a szép szavak nem mindig igazak, az igaz szavak pedig nem mindig szépek. Ami a lényeg, hogy a Kisernő és a szentgyörgyi Horváth Krisztina 1826 májusában a képen látható, Vas megyei Récze-Szentgyörgyön, a képen látható Szentgyörgyi Horváth kastélyban házasságot kötött. A kastély így néz ki ma. És 1827. februárjában Pesten megszületett első és egyetlen gyermekük, Ernestin, de a szülésbe az ifjú feleség belehalt. Ez olyan nábogos történet, ugye? Ja. Döglettek utána a nő. Mindenki meghalt. Magyar nábogos történet, De ugye? azért mondom. Kisernő később hivatalosan már sosem házasodott meg. A lányait immáron 3-at a családjára bízta, bár Ernestin néhány év múlva követi édesanyját, 7 évesen ő is meghalt. Kisernő tovább folytatja katonai pályáját, ismét Itáliában, és hamarosan egy zászlóalj parancsnokával léptették elő. Már beszéltem róla, hogy elég szépen haladt ezen a katonai ranglétrán, és 1842-ben teljesül az álma, ezredes lesz. És kinevezik a Magyarországon állomásozó második Hannover huszár ezred parancsnokává. És a székhelye az a Temesvár melletti Újpécsen lesz. Azért volt neki fontos, hogy gyorsan eléri az ezredesi rangot, mert a császár és királyi hadseregben az volt a szokás, hogy azok a nemesi származású ilyen főtisztek, mint ezredesek, vagy ezredparancsnokok, azok gyakorlatilag választhattak, hogy hol akar szolgálatot vállalni, és hát mindenki azért igyekezett, hogy például a Kisernő is azért minél közelebb legyen az otthonához, volt melleget külföldön. Hát itt csak bepöttyöztem, az a kék pötty az Újpécs, Temesvártól így egy picit délkelet-nyugatra. A kék pötty az a két uradalmi központ körülbelül, itt a Nagybecskerektől északra volt a Elemér és a Ütembe. Hát gyakorlatilag otthon van. Közben azt nem mondtam, hogy 2 tisztben is távozott rövidebb időre a hadseregtől, még a 20-as években, meg 1945-ben, de aztán 48 tavaszán ismét szolgálatra jelentkezik és visszatér ide Újpécsre az ezredéhez. És azon a területen állomásodik, ahol először törnek ki a fegyveres konfliktusok. A szerbek eleinte üdvözlik a magyar forradalmat, magyar kokárdát hordanak, és próbálkoznak a jó kapcsolatot ápolni a magyar kormánnyal, az ő vezetőik is megvannak a nemzeti óhajai követeléseiket, amiket hát részben elutasítanak. Kossuth azzal magyarázza, hogy olyan törvényeket hoznak, hogy az minden magyar polgárra vonatkozik, de ők ezzel nem elégedtek meg. Szóval nagyon apró dolgokon is problémáztak, hogy például az anyakönyveket anyanyelven vezessék meg. Tehát voltak nekik azért, valljuk őszintén, jogos követelésük. Aztán április 14-e után, egy törvény elfogadás után megszakad ez a jó barátság, és április-májusban már nagyon véres lázadás bontakozik ki. A szerbek által lakott a bánsági területeken egymás után borulnak lángba a falvak, aztán királyi biztos neveznek ide ki Csernovics Péter gróf személyében, aki nemesi alispán volt, illetve Temesvári alispán volt, egyébként Damjanusnak volt rokona, két oldalról is, mert a feleség és Csernovics volt, meg, de
Damjanosnak is rokona volt. Próbálják először rendet teremteni, meg finomkodni, meg nem tudom, de aztán elszabadul a pokol. Itt ez a délvidék részéről van ugye szó, egyre vadabb követelésekkel jönnek a szerbek, és hát föltüzelik őket. Az osztrák kormány is felismeri, hogy ekkor már készülődik ugye Jellasics, aztán később ugye a tél folyamán már a Vildis-Géz jön, de tudják azt, hogyha egy picit megosszák a magyar kormányot, egy kicsit megkóstolják így hadilag, akkor hát valamit el tudnak érni, és föltüzelik a szerbeket, gyakorlatilag kijátsszák ezt a nemzetiségi kártyát, és mint mondtam, sorban törnek ki a problémák, pogromok lesznek. Hát egy pár fontosabbat kijelöltem magamnak, már júniusban, 22-én, 7. hó 14-én már Szent Tomáson a magyar lakosság nagy részét lemészárolják, több ezer a halott, aztán június 26-án Újvidéken, aztán július 10-én Bács-Földvár lakosságát nagy részét legyilkolják. Például megteszik azt a borzalmakat, hogy 40 gyereknek levágják a fejét, és a templom oltárán egy bullát raknak belőle, és beleteszik a magyar zászlót. Aztán Uzdin, ez egy román falut, azt teljesen felégetik, Fehér templomban, ott mi voltunk, bocsánat, ott mi végeztük ki a szerfelkelőket, aztán megy ez oda-vissza adok-kapok, aztán Strázsán szintén a magyarok vágnak vissza. Próbálják ezeket visszafogni egyébként, csak ugye elszabadulnak nagyon az indulatok. Azért, amikor ilyenek történnek, akkor már nehéz aztán kislányoskodni velük. És aztán decemberben már Jarkovác, kinél a Leiningen tábornokot, mikor meséltem, hogy azt a történetet, amikor egy éjszaka rájuk rontanak a szerbek, be vannak szállásolva, főleg szerbek lakta a faluban. Aztán Zentán, ott megint 2800 embert mészárolnak le. És ez a módjuk nekik, hogy lefejeznek mindenkit, és akkor például a Szent Háromság szobrot díszítették ki vele. Az volt náluk a szinten vérdíj, hogy minden egyes magyar levágott fejér egy aranyat adtak nekik. És ezt viszont kihasználták, egy hazafelé ballogó földművest is legyilkoláztak, hogyha a pénz reményében. Nagyon elvadult, nagyon buta népség rontott akkor a magyar vidékre. Közben kinevezik Dandár parancsnoknak Kisernőt, és hát több kisebb győzelmet arat. Hát ezek olyan dolgok, hogy ahol összejönnek, akkor oda mennek, katonaság szétverik, de annyira szétaprózódik, és nincs azért neki akkora nagy hadereje, mert a szerbek azok már ott ilyen 30 000-es sereget állítanak össze, és nehogy azt higgyük, hogy csak ezek a hülye lázadók vannak köztük, mert ugye a határőrvidéknek ott vannak azok a képzett tisztjei, tehát legalább olyan képzett tisztek vannak őnáluk is, mint mi nálunk. Ugyanolyan a császár és királyi hadseregnek a tisztjei voltak, és ők bizony felismerik azt, hogy hogyan lehet ezt megoldani, és hát muníciót megkapnak az osztrákoktól, és elkezdik erődíteni ezeket a különböző olyan településeket, amiket úgy érezték, hogy földrajzilag is olyan, hogy folyó, domb, ez az amaz, és akkor ott azokat megerődítik, szinte bevehetetlen erődítményé. Több kisebb győzelem, mint mondtam, a Nagykikind, a Écskán, Szárcsán, többet elér Kisernő, és a legnagyobb győzelme az a Perlaszi van középen. A Perlaszi szerb tábor bevétele szeptember 2-án történt. A korabeli Facebookon Szemere Bertalan belügyminiszter mindjárt szét is kürtölte az országban a diadalt. Nagy jelentősége volt a dolognak, mert tulajdonképpen ketté vágta a szerb lázadási területeket, és a szerbek ugyanazt szerették volna, tehát megtudták azt, hogy ők ugyanerre készültek, hogy a magyar seregeknek a területeit vágják ketté. Ezzel nagyot léptek, de hát csak időlegesen. Aztán pár nappal később már a fővárosba rendelik,
ugyanis jön Jelasics. És a fővezérség nincs megoldva, ottan totojásznak, hogy ki legyen, hogy legyen, Batthyány uralkodóhoz mászkál, tárgyalnak, próbálják rávenni, hogy vegye rá Jelasicsot, hogy álljon meg, a nádor is késlekedik, és Batthyány főrendeli, mert úgy érzik, hogy Kis-Ernőre rábízhatnák a magyar fővezérséget, mert a Móga is, hát ugye ő idős ember volt, nagyon már ilyen 70-80 környékén járt, vonakodott elvállalni, de mire odaér a Párkozai, tehát a Sukoróra, addigra már eldől, Móga lesz a fővezér. Móga üdvözli is, hogy milyen jó, hogy ő alatt szolgál egy ilyen nagy győző ember, egy ilyen jó katona. És persze Kis-Ernő kicsit csalódott, mondja, hogy nem, ő jobban ismeri a bánságot, ő megy volna oda-vissza, de a Pákozdi csatánál még ott van a vezérkarban, a őrskarban, a csata helyszínein is, például a Jelasicsal való vagy fegyverszüneti tárgyalásokon is ott van, és aztán a Pákozd után megy vissza a bánáti területekre. És október közepén nevezik ki tábornokká, és a bánsági egy hadosztályt alakítanak, mert közben azért érkeznek be oda már kis csapatok. És hát súlyos terheket kap a vállára, mert nagy bajban van az ország. Kossuth azt írja neki, hogy az ország, a kormány az Alföld bajainak elhárítását tábornok úr győzelemhez szokott karjaitól várja. Hát baj ugye van bőven, mert aztán őszre itt már kemény polgárháború dúl. De egy kicsit hát túl nagy a kabát Kis-Ernőnek. Ő igazából nem volt még hozzászokva, ugye ezredparancsnok volt, az, hogy több fegyvernemet, több nagy egységet, hadosztályokat, dandárokat összefogottan irányítson, és hogy összehangolt támadásokat tudjon vezetni. Eleinte még voltak kisebb sikerek, de aztán Tomasevácnál decemberben már kudarcot vallanak, és a végső probléma az Pancsó ellen próbálnak egy nagyobb hadmozgatot csinálni, de ott a nagyon határolatlan volt, nem várta az átkaroló hadműveleteket, és hát a csúfos vereség lett tulajdonképpen a vége, és a tiszti kar hát kvázi így fellázadt ellene, levelet írtak a kormánybiztosnak, Kossuthnak, hogy ez így nem mehet tovább, de nem várta meg Kis-Ernő, hogy leváltsák, ő is érezte a problémát, tehát önkritikát is gyakorolt, ha úgy tetszik, és lemondott a helyzet, a beosztásáról. Debrecenbe rendelik, mert hát közben aztán a kormány átköltözik Debrecenbe, és olyan adminisztratív feladattal bízzák meg, megalakítják az országos főhadparancsnokságot, ez eddig nem volt. Hát ez ilyen adminisztratív hivatal, hasonló a hadügyminisztériumhoz, de kicsit más területeken dolgozik, nagyon lelkiismeretesen csinálja, és ez egy általában mindig a kormány székhelyén van, és hát nálunk ugye a hadügyminiszterek azok jöttek-mentek, Mészáros Lázár is hamar lemond, aztán Vetter Antal is volt, akkor Görgeit nevezik ki, de Görgei általában a csapatainál van, és amikor nincs ott hadügyminiszter a kormány közelében, akkor mindig ő helyettesíti a hadügyminisztert. És aztán rövidesen altábornaggyá nevezik, vagy léptetik elő. Hát nyilván nem tették meg azt, hogy akit korábban legetig magasztaltak hősként, hogy az úgy bukjon, hát kicsit felé bukott. És tetteiben még március 9-én indoklásban a bánáti véres ütközetekben és harcokban tanúsított vezéri tehetségei, bajnoki vitézsége és ernyedetlen hazafiúsága elismeréseképpen a magyar katonai érdemrend második osztályát tűzte mellére Almási Pál, a képviselő, az elnök egy szép ünnepség keretében. Ezek vannak a kitüntetésről, majdnem minden tábornokon látjuk ezt a katonai érdemjelet. Hát aki megkapta, de majdnem mindig megkapta. Mivel a kormány közelében volt állandóan, ugye mondtam, hogy ő helyettesítette a hadügyminisztert is, és több olyan tárgyalásokon ott van például a Tiszafüreden, amikor szintén egy ilyen tiszti lázadással ugye Dembinskit váltják le, és ennek a kivizsgálására is odautazik, aztán később jön ugye Kossuth is,
De ilyen volt, amikor követként jött júliusban Komáromba, amikor ugye elrendelték, hogy a magyar fősereg vonuljon le a Tisza vonalához az összpontosításra, és akkor megint bevállalja ezt a, hát nem egyszerű feladatot, mert azért Görgeiben nem volt egyszerű, és egy kis küldöttségként jön Aulikkal és Csány László kormánybiztossal, akit meg Görgei ugye apjaként tisztelt, és Aulikot is, és hát ő meg volt a legnagyobb rangú ember, a tábornagy volt. De a zsebében van az a kinevezés, hogyha Görgei nem hajlandó alávetni magát a Honvédelmi Bizottmány határozatának, akkor ő átveszi a fősereg parancsnokságát. Lépjünk nagyokat. Ez már ugye a fegyverletétel időszaka. Elmenekülhetnek. Hogy ő neki már se gazdatja, se főnöke, nem vezet sereget, gazdag ember, elmehetnek. Mint ahogy sokan mások elmentek, Brem is elment, Kossuth elment, a Kvetti elment, tehát nagyon sok tábornok, Bujori, hát sokan átmentek Törökországba. De ott van, csatlakozik Görgeihez, mert ő, van az a tartása, hogy ő nem akármilyen katona. Ő gyerekkor óta katona volt tulajdonképpen, és úgy is élt, és azt mondta, ha halni kell, akkor úgy fog halni. Ott van abban a törzskarban, aki Görgei mellett lovagol, amikor át a fegyverre, hát jelképesen nem vették el tőlük, leteszik a fegyvert. A fegyverletétel utáni történeteket azt már minden éven meséltem, ugye tudjuk a útját, módját, átadják osztrákoknak, Sarkad, Gyula udvaron, aztán Aradra kerülnek, és ez a rész volt a várbörtönük. A lőperét ezt viszonylag gyorsan lerendezik, szeptember 21-e körül, aztán akkor már megvan az ítélet is, ami hát ugye tudjuk, hogy mi lett. Leveleket ír, búcsúleveleket, egy-két ilyen memoárt is megír, maradtak föl tőle dolgok. Egy levelét azért felolvasnám, a lányaihoz írta, tehát a Dániel János nevű Bobor Györgynének. Forrón szeretett gyermekeim, bocsássátok meg nekem, gyermekeim, miképpen én is megbocsátok nektek. Bocsássatok meg nekem, gyermekeim, miképpen én is megbocsátok nektek. Ez halni készülő apátok kívánsága. Ti tudjátok, mind pedig a legjobban, hogy milyen híve voltam én az ausztriai háznak, és ilyennek is halok meg, mert én Magyarországot azért is szolgáltam, hogy Ausztriának javára lehessek. Ezért gyermekeim, apátok ártatlanul hal meg, és az a tudat, hogy uralkodójának mindig a legjobb alattvalója volt, erősíteni fogja őt ezen az utolsó órán. Ne tegyetek senkinek szemrehányásokat, Isten áldjon meg benneteket, erősítsen és óvjon benneteket, imádkozzatok ártatlan lelkemért, ez az utolsó kívánsága szerencsétlen apátoknak. Ezt ugye 5-én írja, 5-én ítéletet hirdetnek, és ugye 6-án reggel fél 6-kor kiparancsolják őket a celláikból, és és a Aradi vár külső falába, sáncokhoz viszik kivégzésre őket. Hát nem ennyire idilli volt a helyzet, tehát ilyen virágoskert, kiskutya, özvegyek, ilyenek semmi nem volt. 4 tábornokot végezték, ugye ezt minden évben ezt is felsoroljuk, Dezsőfi, Arisztid, Lázár, Vilmos, Schreider József és Kis Ernő. Ketten ugye az osztrákok előtt tették le a fegyvert, azért kapták a kegyelmet, Schreider és Kis Ernő pedig nem harcolt ténylegesen az osztrák csapatok ellen, ezért kapták a kegyelmet. A kivégzők, ez egy cseh gránátos zászló tagjai voltak, majdhogy nem, nekik is ez büntetés volt. Ugyanis a októberi bécsi forradalomnál kicsit kokettáltak a felkelőkkel, és egy ilyen büntetésként kapták ezt, hogy ők végezzék ki a magyar forradalmi tábornokokat. Hát fölálltak ugye 3 ember, 3 katona elítélt elé, a puskája majdhogy nem odaér, és mindegyik elítéltnek bekötötték a szemét, Kis Ernőnek hagyták, hogy ne
nem engedte, hogy bekössék. Meg annyi, a kép nem egészen stimmel, mert kb. Belázasodott ő az előző napokban, ugye nagyon hűvös volt akkor ez az október eleje, és még hagyták, hogy a mentéjét is magára terítesse, tehát úgy vonult oda ki. Csak később lesz jelentősége. És hát oda fölálltak, és el lehet képzelni ennek a három embernek a lelki állapotát, hogy ott áll így, mint a fóc ennyire a forradalmi tábornoktól, és nincs bekötve a szeme, és a szúros szemével nézi őket. Hát nem csoda, hogy elvétették. Ugye az volt a feladat, hogy 2 a szívre, 1 a fejre. És hát a vállát érte egy lövés, meg hát általában a hassán vagy vala alttesténél is egyik az kicsit surolta, de ott térdre rogyva ott marad, és hát majdnem ő vezényel még tüzet, és hát úgy oldották meg, hogy egy grándas kilépett innen hátulról, talán az a jelenet van, aki oda ment és közvetlen a fülébe lőtt, szétroncsolva a fejét. És a holtakat ugye ott hagyják egész nap közszemlére, majd este mennek ki, részben foglyok, részben katonák, és hát egy ilyen 2 ásanyom mélyre elássák őket. Csak temetésről se beszélhetünk. És az egyik katona észrevesz valamit ott a közelben, a mentének egy gombját, egy ilyen díszes gombját, amit aztán elrak, és a szabadságharc után egy gyűrűbe belefoglaltat, egy aranygyűrűbe. És az lett a szabály ebben a családban, hogy aki ezt a gyűrűt birtokolja, az ha éhen halna, akkor sem adhatja el senkinek, és a apáról fiúra száll, ha érdemes rá a fia, ha valaki esetleg utód nélkül lenne, akkor egy olyan embernek kell ajándékoznia, aki szintén vállalja ezt a gyűrű megőrzését. És ez a gyűrű, mint látható, ez megvan, ezt egy filmből vágtam ki ezt a kis kockát. Jelenleg Kádár Ferenc, szegedi illetőségű, egy operaénekes ember egyébként, az ő birtokában van, és minden október 6-án a szegedi, nem tudom melyik templomban, ezt ő ott van, és kézbe lehet venni, fel lehet próbálni is. A kinézett tábornokokat nem adják ki, de még őrzik is, de ugye azért azt a lehetőséget megadták, hogy ha jól lefizetik a őröket, meg a hóhérokat, akkor azért el lehetett lopni. Kisernő holtteste is így lesz, ugye ebből a 4-esből melyiket vitték el? Dezsőfi Arisztidat, ugye az később, és nem is a Rejdent is, de nem őt nem. Na mindegy, tehát Kisernőt éjszaka elmegy az az emberre, Kovács Mihálynak hívták, a Viska huszár, aki végig a szolgája volt, meg egy másik ilyen jó honvéd, Vörös Mártonnak hívták őt, és ketten kilopják gyakorlatilag, bár a Kisernőnek, ugye volt egy féltestvér, azt nem említettem, a Lövel nevelőapjának volt lánya is, ővel nagyon jó viszonyban volt, tényleg testvérként szerették egymást, ő általában 30 aranyat adott erre az akcióra. És tehát kilopják, egy talibán eltolják Óaradra, ott egy bérelt házmattan lemosdatják, a fejét hát összerakják, összekötözik, és egy egyszerű koporsóban aztán kiviszik az aradi temetőbe. Egyébként az egész akciót a Vörös Márton elmesélhette a Kisernő életrajzírójának, mert Vörös Márton 1905-ben 106 éves korában halt meg. És azt mondja, hogy kristálytisztán emlékezett minden részletre. A Kovács Mihályon meg 1898-ban már egyiket mondom, a másikat is. Tehát az aradi temetőben eltemetik, és 1850-ben aztán átviszik Katalinfalvára. Ez a kis uradalomnak egyik ilyen település része, ahol a Kisernő őseinek, nagyapjának, ükapjának voltak a síremlék egy ilyen kisebb kápolnában, és abba a sírboltba helyezik el, és aztán 1872. október 5-én a
képen látható eleméri templomba viszik át, és itt már rendes nagy temetése van. Ezt a templomot egyébként 1843-46 között ő építette. Család pénzén. A templom falán van egy emléktábla, ami hirdeti, hogy ki nyugszik ott a altemplomban. És ezt a képet mutattam már, ugye középen van nem csak Kisernő, hanem a felirat az, hogy itt nyugszik Ittebei és Eleméri Kisernő, volt császári király huszárezredes, a pápai Krisztus és egyéb rendek vitéze. Valahogy leírtam. Későbben magyar honvéd altábornagy, született Temesváron 1799. évi július 13-án, meghalt Óaradon 1849. évi október 6-án, mint az óaradi vértanúk egyike. Alatta még Kis született Izekuc Mária, Kisernőnek nagyanyja, Kis Jordánovics Anna, Kisernőnek édesanyja, és Kis Ernestin, Kisernőnek 7 éves lánykája. Az utóbbi élete a történetnek 1906. május 27-én avatják fel Nagybecskerek főterén ezt a szép szobrot róla, ami túl sokáig nem díszlett a városban, mert ugye 1918-ban az impériumváltás idején a bevonó szerbek felrobbantották. Sok nem maradt meg belőle, de azért a fejét meghagyták, vagy meg tudták menteni a helybéliek, és annak alapján mintázták ezt a szobrot. Ez ennek a templomnak, a eleméri templomnak a kertjében látható, ezt 16. október 6-án avatták föl, és a környékbeli magyarok itt ünneplik a október 6, illetve itt emlékeznek meg a október 6-áról. Leszármazottai 2 lánya révén azért szép számban élnek, napjainkban is. A Vajdaságban, főleg az Kanadában tavaly, vagy idejében halt meg egyik, hát most nem tudom már kiszámolni, de ők vagy nem tudom milyen unokája. Magyarországon is élnek leszármazottai. Nagyon sok megemlékezésen, konferencián lehet találkozni velük. Nagyon sok családi erekét biztos bocsátottak a megemlékezők részére. A kis birodalom az ugye semmivé vált a Jugoszláviában, még a kastély sincs már meg, azt is lebontották. Egy kis bulvárt is mindig benne, ha már leszármazottaknál tartunk, az ugye megvan, hogy ki volt Stratt Katalin. Színésznő. Szalpunikum? Nem, Stratt Katalin, hát ő ugye Ferenc József szeretője volt. És azt tudja valaki, hogy mi volt az asszony neve, mert gyereke is volt, asszony volt egyébként. Tehát élete végéig, 1940-ben halt meg egyébként, és Frau Kisnek hívták mindvégig, és a férje az eleméri és itebei Kis Miklós volt. Kisernőnek, hát ugye nem a leszármazottja nyilván, hanem a kis ág, amikor nem tudom, talán a dédapánál valahogy ketté vált, akkor az a másik ágon vele korabeli, hát ilyen unokokták, valamiféle ilyesmi. Hát, kedves barátaim, zárszóként nehéz most hangzatos mondatokkal búcsúzni. Kisernő nem volt nagy hadvezér, nem volt nagy ilyen forradalmi ember. A magyar nemzet azon hős korszakában, a korszakának a nagy fiai között van. Tehát egyike volt a legnagyobb hősöknek. És nekünk az utókornak tisztelettel kell emlékeznünk a hőseinkre, nem feledhetjük őket, azért is tartjuk ezeket a megemlékezéseiket az utókornak. De azt hiszem, hogy Palágyi Lajos az Aradi Vértanúk című versében ezt nálam sokkal szebben meg tudja fogalmazni. Az utolsó verszaka úgy szól, és ők élni fognak, élni mindörökkön, szent lesz örökké, szent a sírgödör, amíg az eszmény ki nem hal e földön, míg magyar szellem még magasba tör, az igét, melyért életet áldozának, szívébe írták az egész hazának. Utódból fogja hű utód tanulni, hogyan kell élni, s hogy kell
meghalni. Köszönjük Jánosnak az előadást, ami nem volt most hosszú. Na, és menjünk. lehet. Szeretném még egyszer lábsózni szószárgyásvágot. És nyugodtan lehet beszélgetni, kérdést intézni hozzá, és kint egy kis édes, apró sütemény, sós sütemény és ital várja.